De jól csinálod. Fölnököd meg a köférbe dolgozik helyette. Holnap is. Bocincsunk és ő nincs. De valamit csinálsz. Nem vasárny ilyen megpróbálja. De a hasztolják. Bravo. Fogman, megvan. Figyelj, hogy megismertelek, hogy a szemembe sütött a nap. Tegezőket akár mellé. Tegezők, talán minden tegezők. Forgalmával. Lesz itt forgalmával. Ahogy? Ne. Ideg. Nagy, kezdődtek voltak. Már Laci Hogy, hogy ne gyere? Gyülekszik a többiek már. Menj csak el. Jó. Mindannyian itt vagyunk, akkor gyertek. Ez is ki van bírva teljesen. Igen, mert azért mondom meg, és olyan vagyok, otthon számított Júli feleséget, én is Lajos feleséget Gitu. Hogy hívják a feleségemet? Mondja, a Juliska. Egyszer nem tudtam. Anikó ír a táblára. Most hoztak tojásokat, találkoznak nagy számot. Tanárnéninek tisztelettel szeretném jelenteni, amit sokszor jelentettünk annak idején, hogy Frau Lehrerin, ich melde es der niemand, de ezt sajnos már nem mondhatjuk el. Tetszik látni, hogy ők vannak jelen. Igazoltan kérte a kimentését Felíró Jenő, és igazolatlanul van valahol 4 osztálytársunk, a többi számít hiányosan, majd amikor a névsorban szóba kerülnek, akkor az információkat elmondjuk róluk.
Könyvet az asztalra. Mondhatom. Jó. Talán itt kezdtem tanulni az ember. Ezt írja Tornai Lajos a Sötét Világ című regényében. A Sötét Világ című önéletrajzi regényben sok szó esik Győrről, sok szó esik a Győri Gimnáziumról. Itt ugye a szemben lévő házban lakott az édesapjával együtt az időben. Ahogy mondtam, az iskola falai között nevelkedtetek, tanultatok, eljutva az érettségig, amikor kiléptetek az iskolának a kapuján, érettségi bizonyítvány a kezetekben, sok tervvel részben, és ezekhez nagyon sok alapmotívumot és nagyon sok kezdeményezést adott nektek ez az iskola is. Gondolom, hogy mindig szívesen kértek ide-vissza, ezt látom akkor, amikor találkozom Szexárdon a volt diákjaimmal, különösen Két hét már holnap után itt lesz, és egyre jobban készültünk gondolatban erre a napra. Hát megmondom őszintén, hogy nagy szívdolgozással. Kevesebbet, neki elmondom, hogy nős vagyok. Én két gyermekem van, a feleségem a régi még. Mind a két gyermekem már új családot alapított. Van 4 unokám nekem is, a legidősebb az 10 éves, a legkisebb az most volt 1 éves. Dolgozom még aktívan, nem értem még el a nyugdíjkorhatárt, még 1 évet keményen kell dolgozni, és utána akkor remélem, hogy pihenni. Hol dolgozom? Hát nem tudjátok, elmondom neked a Párpa Pig sertéstenyésztő Kft. Őgelvári sertéstelepén vagyok műszaki vezető. Tenni az elvárásoknak, és mindenkit sok-sok szeretettel üdvözöl, szívesen gondol vissza, vagy szeretettel gondol vissza az együtt eltöltött évekre, de nem jön el. Köszöntöm a Márta-néni, tudom, hogy sokat kellett németből, oroszból a Kizakis Janis úrnak. Felén nem is tudom, hogy fejezem ki magam törődnie, vagy oktatnia. Igen kevéssé kellett. Az életem során nyelvektől mindig távol voltam. De az életem úgy alakult, hogy katonatiszt lettem, és ezt űztem 33 évig, 96-ig, 96-ban mentem nyugdíjban, kicsit begerjedtem, és ott hagytam ezt a pályát. És azt követően 97-ben pedig elmentem egy svájci céghez dolgozni, ahol pillanatnyilag itt dolgozom. És ő mindig azt mondja, hogy menjek ő beszélgetni, de sajnos én alkalmatlan vagyok. Igen. Hát nem tudom, én most egy kínlaki Kertváró volt, hogy ilyen a lakótelepen, akkor eljár, mit tudom, mindenféle kezelésekre, egyszer a telefonon szoktam vele beszélni, a másik az, hogy minden találkozó előtt megígéri, hogy eljön, akkor mikor itt van az idő, akkor mindig visszamondja. Tehát innentől kezdve ő mondta, megadta a meghívót, azt is mondta, mindent készhez kapott, a barátnőt azt jól ismerem, és magángazdálkodóként küzdködünk a tárgyalkozás fele. Következő 5 évben meglátjuk, hogy milyen előszólalkozó szívűség. Akkor végén vagy. a próbál az később jött hozzá. Igen, mert úgy. Itt a Komár László a 36. Hogy van? Igen. Sajnálom azt, hogy katonatiszt lettem. Igen. Meglátjuk. 36 évet, hogy nem találkoztunk. A többiekkel hozzávetőlegesen mindig találkoztunk 2 alkalmat kívül, amit már útkor megmagyaráztam. Igen. Úgyhogy tulajdonképpen az elmúlt 5 évből pedig ő mondatokban voltak rossz dolgok, voltak jó dolgok. A rosszak közül
elvesztettük a család 2 idősebb nőtagját, az édesanyámat, és a feleségem pedig 1 hónapja az édesanyját. Ezek nagyon fájó dolgok voltak. A másik oldalra az üzletet csináltuk tovább, nagyon sok energiával. És sajnos unokám még nincs 3 fiam, hanem mindent elmondott az idősséget, még élünk. Minden tantárból, hogy érettséget nem tudom, hogy csogolgat volna. Az volt a magyar. Na de hát ilyen messze ne kezdjük, úgyhogy sietni kell valamiért, nem tudom, de itt találjuk. Évig és 78-ban költöztünk Székesfehérvárra. Azóta ott vagyok az Aranyból a részvénytársasággal, növénytermesztési igazgató. Nekem is 1 éven van még a nyugdíj, ha igaz. Nyugdíjas vagyok. Kevés a nyugdíjas. Itt kapom Nyugdíjas a csinálja. Külön világ. Most értem meg itt, és az, amit ő csinált, te higgyétek el, hogy nem normális ember. Néha. Valahol így küldték hozzánk közel. 5 évvel ezelőtt nem tudtam elmenni, ugyanebben az időben adtam az elsőt, az idősebbik lányomat kérdez, azóta kicsit is kérdezattam. Szerencsét abban, hogy még megérjen, hogy az unokáikat, azokat a lányokat is. És jó pattikat. De talán rosszul tettünk neki mondani, mert ez mind anyagi kiadásokra járnak, hogy az unokát is neki kell félrejöni, annak is parról. Hát nem kell neki mindent finanszírozni. Hát olyan lesz a például, abszolút tűzték úri ember. Finanszírozhat, tehát majd egy jó, köszönjük szépen. Kijött acályattal, mit tudtok róla? Semmit. Egyszer láttam a tévében. Tóninak elment a levél, néhány éve beszéltem is vele telefonon. De mondom be, de tézi, ami magyarul 100-szor szépen van. Nem kell lefordítani, mint mind büszkék vagyunk a Igen. A Tamás fia. Aki Thomas. Honnan tudtunk, figyelj, Danikó, mesél valamit. Most... Ugye megszűnt a munkahelyem, második munkahelyen dolgozom még mindig sajnos. Ezt mondom, nem inkább most már nincs. Nyugdíjban lennék szívesebben. Lányunk érezem, elválni. Van egy unokám, 6 éves. Mesterlapnak ugyanúgy, ahogy eddig. Nyugdíjban vagyok ilyen előnyújtóval. Az közül tanárainkat, közöttük, ami volt anyukán? Igen. Mert nem csak osztályfőnökünk volt már tanulni, hanem a diákotthonban hazulról, idevándorolt, a napi bejáró gyerekeknek anyai szívét is adta. És én ezért kérem a bal kezét, és a diáktársaimból azért csókolom a bal kezét, mert ezen a szívéhez legközelebb, és ha tanártársaival találkozik, akkor tessék nekik elmondani, és most egy kicsit cserkészkedem, mert Martinez mondta azt, amit mi itt megkaptunk Gyömrön a gimnáziumban, és megtanították nekünk azt az igazi csodát, hogy egész lényünkkel merjük élni az életünket. Jó egészséget! Egymásról megint, hogy mi történt az elmúlt években, és nektek is köszönöm azt a meghitt légkört, amivel itt mindenki egymáshoz őszintén lenni, minden tettük közvetlenül egymással beszélni. Olyan jók ezek a kellemes élmények, még akkor is, hogyha néha szomorúságot is hallunk, abban is akkor részt szeretnénk venni és vigaszt nyújtani azoknak, akik arra rászorultak, és annak örülök, hogy így tartjátok egymással a kapcsolatot, Felite pedig egy kész riporter van, hogy te mindenkiről tudsz minden, de az agyad vár, mert itt találkoztál, ott találkoztál valakivel, és mindent meg tudtál jegyezni, és mindenről be tudtál nekünk számolni. És örülünk neki, Zsazsa, hogyha egy kicsit késve is érkeztél, de reméljük, hogy köztünk maradsz, és akkor élvezhetsz is a társaságot.
és akkor annyit. Gyönki libák. De középre fölé? Oda. Így már. Megkadom, lefogjuk. A fordításba. Simonszörgei 26-ok és a Gyönki 36-okból a 35 nevében újra itt vagyunk. Nem tudtad, mekkora sebet hadsz hátra, nehezen hegednek. Mi megígérjük neked, hogy segítünk ezeket a sebeket begyógyulni. És azt, hogy a helyünkön mindazt megtenni, amit te életedben és munkádban igyekeztél. Úgy vagy békében, és csak egy gondolattal a többi társunkra, aki előtted és utánad ment, és még arra, nagyon vigyázzon mindenki magára, majd a következő, akit elveszítünk, tudjunk akkor is ugyanígy elcsúcsolni, köréje oda menni. Vigyázzunk rá. Csak meg jó. Köszönöm. Köszönöm szépen. Én azt mondom, hogy itt ment egyébként van Azért kérdezem, ha nem hiszem. Csak a tévében láttuk. Szép. 250 zenész és 4000 tagú kórus. Lajos, maradtok, ugye? Maradjatok. Nem tudunk maradni. Még elmentek most haza? El kell menni. Akkor el kell köszönnünk tőletek. Jó, rendben.